A 29. Zsoltár, Dávidé. Adjátok meg az Úrnak, Isten fiai, adjátok meg az Úrnak a dicsőséget és a hatalmat. Adjátok meg az Úrnak neve dicsőségét, imádjátok az Urat szent ragyogásban. Az Úr hangja a vizek fölött, a fölséges Isten megdördült, az Úr a nagy vizek fölött. Az Úr hangja zeng hatalommal, az Úr hangja fenségesen. Cédrusokat tördelő az Úr hangja, és összetöri az Úr Libanon cédrusait, és megtáncoltatja, mint a borjút a Libanont, és Szárjont, mint az egyszarvúak borját. A tűzlángokat szóró Úrnak a hangja, a pusztára lecsapó Úrnak a hangja, és lecsap az Úr Kádes pusztájára. A szarvas ünőket ellető Úrnak a hangja, és letarolja a sűrű erdőket, és az ő templomában mindenek dicsőséget mondanak. Az Úr a vízözön fölött lakik, és trónján fog ülni az Úr, mint király mindörökké. Az Úr erőt ad majd az ő népének, az Úr megáldja az ő népét békességben. A 30. Zsoltár, Dávidé. Magasztallak téged, Uram, mert kiragadtál engem, és nem engedted, hogy az én ellenségeim örüljenek rajtam. Én, Uram, Istenem, hozzád kiáltottam, és meggyógyítottál engem. Uram, kihoztad az alvilágból az én lelkemet, életre keltettél, hogy sírba ne szálljak. Zsoltározzatok az Úrnak ő szentjei, és mondjatok áldást az ő szentségének emlékezetére, mert egy percig tart az ő méltatlankodása, és jó akarata végig az életen. Este még síralom van, reggel már öröm. Én pedig mondtam biztonságomban, nem fogok meginogni soha. Uram, a te akaratodban erőssé tetted az én ékességemet. Elfordítottad tőlem arcodat, és én megrendültem. Hozzád kiáltottam, Uram, és az én Istenemhez könyörögtem. Mi haszon az én véremben, amikor alámegyek a romlásba? Vajon áld-e téged a por, vagy hirdeti-e a te igazságodat? Meghallotta az Úr, és megkönyörült rajtam, az Úr lett az én segítőm. Sírásomat körtáncra fordítottad, elszaggattad gyászruhámat, és körülövesztél örvendezéssel, hogy énekeljen neked az én dicsőségem, és ne hallgasson. Én, Uram Istenem, örökké hálát adok neked. A 31. Zsoltár, Dávidé. Te benned reméltem, Uram, nem szégyenülök meg mindörökké, igazságosságodban szabadíts meg engem. Hajtsd hozzám füledet, siess, hogy kiragadj engem. Légy nekem menedékszirté, és megerősített házzá, hogy megszabadíts engem. Mert erősségem és menedékem vagy te, és a te neved miatt vezetsz és legeltetsz engem. Kiviszel engem a tőrből, melyet elrejtettek nekem, mert te vagy az én erősségem. A te kezedbe ajánlom az én lelkemet, megváltottál engem, Uram, igazság Istene. Gyűlölted az üres, hiába valóságokat tisztelőket, én pedig az Úrban reméltem. Újjongok majd, és örvendezem a te irgalmasságodban, mert letekintettél alázatosságomra. Megismerted lelkem szükségleteit, és nem zártál engem az ellenségeim kezébe. Tágas helyre állítottad az én lábamat.
Könyörülj rajtam, Uram, mert szorongatnak engem. Megzavarodott a keserűségben a szemem, a lelkem és a bensőm. Mert elfogyott a fájdalomban az életem, és éveim a sóhajtozásokban. Meggyöngült a szegénységben az erőm, és a csontjaim elsorvadtak. Minden ellenségem előtt gyalázattá lettem, szomszédaimnak nagyon, és félelem a barátaimnak. Akik kívülről láttak engem, elfutottak tőlem. A szívük elfelejtett, mint egy megholtat, olyan lettem, mint az összetört edény. Mert meghallottam sokak szidalmazását, körös körül rettegés. Mert egybegyűltek ellenem, és arról tanácskoztak, hogy elveszik az életemet. Én pedig te benned reméltem, Uram, mondtam, én Istenem vagy te, a kezedben van az én sorsom. Ragadj ki engem ellenségeim kezéből és üldözőim elől. Ragyogtasd föl arcodat a te szolgád fölött, szabadíts meg engem a te irgalmasságodban. Uram, meg ne szégyenüljek, mert segítségül hívtalak téged. Szégyenüljenek meg az istentelenek, és némuljanak el az alvilágban. Némuljanak el az álnok ajkak, melyek gonoszságot szólnak az igaz ellen, gőgösen és visszaéléssel. Mi nagy a te édességed sokassága, Uram, melyet elrejtettél a téged félőknek. Elkészítetted azoknak, akik benned remélnek, az emberek fiai szeme láttára. Elrejtetted őket a te arcod rejtekében, az emberek háborgatása elől. Megoltalmazod őket a hajlékban, a nyelvek ellentmondása elől. Áldott az Úr, mert csodássá tette irgalmasságát irántam a megerősített városban. Én pedig mondtam félelmemben, elvettettem az ő szemei elől. Mindazonáltal meghallgattad könyörgésem szavát, amikor hozzád kiáltottam. Szeressétek az Urat minden szentjei, a hűségeseket megőrzi az Úr, és bőségesen megfizet a kevéséget cselekvőknek. Férfiasan cselekedjetek, és erősödjék meg a szívetek mind, akik reméltek az Úrban. A 32. zsoltár, Dávidé. Boldog, akinek megbocsátatott a gonoszsága, akinek eltakartatott a bűne. Boldog férfi, akinek nem számította be az Úr a vétket, sem a lelkében nincsen álnokság. Mivel elhallgattam, elsorvadtak csontjaim, és sóhajtoztam egész nap. Mert éjjel és nappal rám nehezedett a kezed, kiszikkadt erőm a nyári hőségben. Bűnömet tudomásodra hoztam, és vétkemet nem rejtettem el. Mondtam, megvallom magam ellen gonoszságomat az Úrnak, és te megbocsátottad bűnöm rosszaságát. Ezért imádkozik hozzád minden szent alkalmas időben, és a nagy vizek áradatában őt nem éri veszedelem. Te vagy menedékem, a szorongatástól megőrzöl engem, a szabadulás ujjongásával veszel körül. Értelmet adok neked, és tanítalak az úton, amelyen járj, mindig rajtad lesz a szemem. Ne legyetek, mint a ló és az öszvér, melyekben nincsen értelem. Ha fékkel és zablával indulsz, hogy felszerszámozd, nem közelítenek hozzád. Sok fájdalma van a gonosznak, aki pedig az Úrban remél, az irgalmasság veszi körül. Örvendjetek az Úrban, és ujjongjatok igazak, és dicsekedjetek mind egyenes szívűek. A 6. fejezet.
Fiam, ha kezességet vállaltál a barátodért, lekötötted idegennél a kezedet. Saját szád igéinek tőrébe estél, és megfogtak a saját beszédeid. Tedd meg tehát, fiam, amit mondok, és szabadítsd meg magadat, mert fele barátod kezébe estél. Siess, kérleld és sürgesd a barátodat. Ne hagyj álmot a szemednek, sem a szempilláidnak alvást. Szabadulj ki, mint zerge a hálóból, s mint madár a madarász kezéből. Eredj a hangyához, ó lusta, és figyeld meg utait, és tanulj bölcsességet. Bár nincs vezére, sem parancsolója, sem fejedelme, élelmet készít magának nyáron, és aratáskor gyűjt, hogy legyen mit ennie. És te, lusta, meddig akarsz még heverészni? Mikor akarsz végre fölkelni álmodból? Csak egy kicsit alszol, csak egy kicsit szunnyadsz, csak egy kicsit fonod össze a karodat, hogy aludj, és eljön hozzád, mint utonálló az inség, és a szegénység, mint a fegyveres férfi. A gonosz ember, a haszontalan férfi hamis szájjal lép be. Hunyorít a szemével, meglök a lábával, ujjával beszél. A szívében gonoszságokat tervez, bajt minden időben, veszekedések magvát veti el. Ezért váratlanul jön a pusztulása, gyorsan összetörik, és nem lesz gyógyulása. Hat dolog van, amit gyűlöl az Úr, és hetet mond utálatosnak a lelke. A gőgös szemeket, a hazug nyelvet, az ártatlan vért ontó kezet, a gonosz gondolatokban forgó szívet, a rosszra futó gyors lábakat, a hazugságot mondót, a hamis tanút, és azt, aki a testvérek között széthúzást hint el. Tartsd meg, fiam, atyádnak parancsolatait, és elnevesd anyád törvényét. Kötözd össze azokat a szívedben szüntelenül, és csavard a torkod köré. Amikor jársz, kelsz, irányítsanak, amikor alszol, vigyázzanak rád, és amikor fölébredsz, beszélgessenek veled. Mert mécses a parancs, és fény a törvény, és az élet útja a fegyelem intése. Hogy megóvjanak téged a rossz asszonytól, és az idegen nő hizelgő nyelvétől. Ne kívánja meg a szíved annak szépségét, és meg ne fogjon a csábítása. Mert az utcanő bére alig egy darab kenyér, a férjes asszony azonban drágán fogja meg a lelket. Vajon elrejtheti-e az ember